Sziasztok! Horváth Szabolcsnak, Szabinak szeretnék egy válaszvideót csinálnia. Fűkasza szezon 2024, mutasd be gépeit kihívásra. De hát ismétek a gépeimet, szerepeltek videóba, de miért ne? Itt tárolom a gépeimet. Itt van fönn 1, 2, 3, 4 fűkasza, egy szegénynyíró, meg egy fűnyíró. Meg volt egy élvelfogó csapda, mert van valami rákcsálunk. Mozgásából ítélve mókus lehetne. Lopja a diót, lopta a diót, de mióta nem talál, azóta elköltözött szerintem, mert a kamera képén éjszaka lehetett látni, itt az udvaron garázdálkodik, meg ide bespájzott egy csomó diót, de mióta nem talál diót, azóta elköltözött. Na, mindjárt előszedem a gépeket, aztán akkor megcsináljuk a kihívást. A szegénynyíró az ment már idén, meg a fűnyíró is. Mindjárt összedem őket. Na, kiraktam a gépeket, így megpróbálok így növekvő sorrendben menni, de hát ez nem igaz teljesen, mert itt a Strauss az nagyobb, mint a Komatsu. Nem, Komatsu nagyobb. 1 mm nagyobb a lökett térfogat. Na, Partner Kolibri 2. Ezt tavaly előtt vettem, 6000 forintért vagyok a télen. Impulzus hiányos volt, keveset használták, amikor használták, akkor is csak szivatóval tudták használni, ami nem rossz, mert keveset használták és volt kenése bőven. Ez már idén ment. Ezt az udvaron használom szegélyezésre, semmi másra, csak tényleg szegélyezésre. Lényegesen könnyebb, mint egy fűkaszával, előtte fűkaszával csináltam. Hát a hámba beöltözve, körbemászkálni mindent elég nehéz, mint ezt egy kézbe mozgatva. Sokkal könnyebb vele, azért is vettem. Na. Pumpa, szivató. Működik, állandó hajtása van, azért jó, mert alacsony fordulatot drótkerítésből ki lehet vele veretni a gazt. Anélkül szétszedni a drótkerítést. Következő a Strauss. Hát amennyire lehet még Straussnak hívni, ezt 2016-ban vettem. Voltak már benne csapágyok cserélve, szimmeringek cserélve, egy 44 mm-es henger van rajta, 51-52 köbcent is. A lökett térfogata az 48,7, ahhoz még hozzáadjuk a káros teret, meg az égés teret, mert azt is hozzá kell adni. 51-52 köbcentire jön ki. Tehát ugyebár amikor sűrítési viszony számolunk, akkor is hozzáadjuk az égés teret. Akkor köbcentihez is hozzá kell adni. Na, ez tavaly óta nem ment. Szeretem a gépet, mert könnyű. 2-4-es damillal szoktam használni, könnyű. Ez nálam olyan 2,5-3 órát szokott folyamatosan menni. Én nem pihentetem a gépet. Amikor kifogy a benzin, megállok, tankolok bele, aztán megyek tovább. Nem pihentetem a gépet, mert ha majd jön a villanyódás, akkor az ember azon izé, hogy ennyi volt az életén, meg 4 óránként pihentettem azt a hülye kínai fűkaszát. Én nem pihentetem. Nekiállok, vágok vele. 8 éves gép, de mondom, voltak benne cserébe alkatrészek, úgyhogy a 8 éve ez így teljesen nem igaz. Ez tavaly óta nem ment. Ha nézzük. Benzin felvette, szivató, még valami kell hozzá. Tavalyi benzin. Na, majd elszenged be belőle. Úgyhogy következő gép a Komatsu Zeno GSC. Fűkaszák őse, vagy valami ilyesmi címet adtam a videóknak. Ez egy ejtőtartályos fűkasza volt. Motort fejrefordítottam. Kínai fűkaszakarbi van rajta. Alatta van egy
Kasei 520G-nek az üzemanyag tartálya szerintem. Van fel róla a videó. Ez is tavaly ment utoljára. Talán amikor nyár végén, nem tudom. Kicsit zsákba macska is, hogy elindulnak a gépek, vagy nem. Azt is elfelejtem sokszor, hogy kell őket kezelni. Melyiken micsoda merre van. Szivató meg ilyesmi. Nehéz a gép egyébként. Mivel egy ejtőtartályos gép volt, a japánok úgy csinálták meg, hogy a motort fixel lóg a hámon, és a szárat lehet benne mozgatni. Azért lesz, hogy ilyen lötty, amikor gázt adok neki. Meg itt foghálós van rajta. Ez a géphez már nehezebb, mint a Strauss, de azért ezt is használom. Ezt nem szoktam sokáig használni, de valahogy ezt is egy 2 órás melókra szoktam használni. Következő a Kasei. Ez az, amiből kiszedtem a folytást. Ez azóta nem lett hozzányúl. Ezt a gépet ott a videóban, hogy összeraktam, ez azóta úgy van. Sokan kérdezik, hogy milyen a gép. Figyeljetek, látjátok, nekem ennyi gépem van. Viszonylag keveset megy. Tehát nem mondom azt, hogy ez egy jó gép, nem mondom azt, hogy ez egy rossz gép. Mert ennyit, amennyit nálam megy, ez nehéz ebből megítélni. Tehát nem tudom azt mondani, egy jó gép. Mert ezt csak akkor szoktam használni, hogyha 3-as dalméra van szükség, vagy múlcsozókésre. Ebben a két esetben szoktam használni ezt a gépet. Nem tudom, mikor raktam fel a videót, 1 vagy 2 éve, vagy 3 éve erről a gépről. De azóta ez nem volt javítva. Azt sem tudom, hogy van a kapcsoló. Felfelé van a stópjú, akkor lefelé. Meg kell nézni, annyi gépen van, hogy az... Ja, primer pumpa miért nem lehet hozzáférni. Jó, el is fölvette a benzint. Na, ez még hideg. Jó, van, ez is észreztél talán. Na, ez is nem. Majd egy kis karbantartás vagy ilyesmit csinálok rajta, a légszűrőtisztítás. Egyik képen se volt még megcsinálva, a százzsírzás, meg a szöghajtászsírzás. Hát fűnyíró. Ezt 1996-ban vette ezt a fűnyírót. A 92 környékén kiköltöztem falura. Nyírjunk füvet, tök jó buli. Aztán egy ilyen elektromos fűnyírót kaptam kölcsön, mosógép motor, vagy mit tudom, mi volt rárakva. Aztán hát a fűnyírás egy egész napos meló lett, ahogy ez nem az én világom. Aztán utána csináltam egy Riga motoros fűnyírót. Egy Riga motor volt az oldalára fordítva,
Pár évig azt nyúztam, mert régen ilyen fűnyírók nem nagyon voltak ám a házaknál, még ilyen 90-es években. Azt nyúztam pár évig, aztán 95-ben mentem el a mostani munkahelyemre, 96-ban megkaptam az első 13. havi fizetést, abból vettem ezt a fűnyírót, ez akkor olyan 33 000 forint környékén volt, ez eredetileg egy oldalt kidobós Bridge Classic, 3,5 lovas volt. Akkor az oldalt kidobós fűnyíró ilyen 33 000 forint volt, az körülbelül egy havi fizetés volt ám akkor, és egy elég jó fizetés volt az a 33 000 forint. A fűgyűjtős viszont 102 000 forint volt, ha jól emlékszek. Tehát egy fűgyűjtős fűnyíró 3-szor annyiba került, mint egy oldalt kidobós. Oldalt kidobós fűnyírót vettem, az alja még megvan különben valahol. Aztán akkor fűkaszák nem nagyon léteztek mi a 90-es években, így a vége felé kezdtek el bejönni az ilyen kisebb stílek, meg talán egy-két kínai, azt nem tudom pontosan, a stíl FS35 volt nekünk. Na mindegy, előtte ezt megvettem 96-ban az első 13. havi fizetésemből, aztán ezzel vágtam a füvet, meg mivel még nem léteztek fűkaszák, toltam mindenhol, ahol csak elbírtam tolni, meg volt a rendes kasza, meg ismerősöknél is nyírtam vele, meg mindenhol nyírtam vele, aztán 2004-ben mi elkezdtünk építkezni, akkor ezt én ott hagytam, ahol előtte laktunk. 2007-ig ott használták, 2007-ben hoztam haza, akkor olajat csak nyomokba tartalmazott motorolajat, de még működött. Aztán beköltöztünk a házba, oldalt kidobós volt, mikor le volt vágva a fű, tehát cipővel hordtuk be a füvet, meg mindenhova. Akkor szereztem rá egy Tecumseh fűnyírónak az alját. Hát a Tecumseh az 7 éves volt, ez már akkor idősebb volt nála. Na mindegy, az a Tecumseh fűnyíró alja az egy darabig rajta volt, az szétrohadt. Utána szereztem rá egy MTD fűnyírónak az alját, azon meg kikönyökölt oldalt a hajtókar. Hát most úgy vagy a fűnyíró, ez az alja az MTD, a kosár meg a Tecumseh van rágyógyítva. Na, ez 28 éves fűnyíró. Az előbb néztem rajta, 95. szeptember 2-án gyártották, mert rajta van a száma. Én 96 nyarán vettem. Azt ezzel nem történt ott semmi, nem lett rajta javítva semmi, a cumi van benne a 3. De hogy őszintén most már eszi az olajat. Látjátok, van gumi, nincs gumi, az már leesett, elveszett, elkopott, ahogy szegélyek mellett van tolva. Hát ezt a fűnyírót, ezt megilletni az a jelző, hogy hogy is van, nemzedékekre tervezve. 28 éves, de már nézegettem, még az eredeti gyertya van benne, mert fekete a gyertya. Rajta van fekete festék, mert ezeket régen úgy festették, hogy egybe az egész gépet fújták. Na, ezt is beindítom. Ez már ment idén, de elsőre indult egyébként. Három nyomás kell neki. Adok egy negyediket is. Na, én ezekkel a gépekkel vágok neki a szezonnak. Fűnyírót már nézegetek másikat. Nem tudom, ez meddig húzza. Lehet, hogy gumiszervizbe kéne csak elvinni. Na, ezek a gépekkel vágok neki az idei szezonnak. Ja, meg van egy vakondunk. Már az ősz óta itt garázdálkodik, már szinte családtag. Nem egy lusta vakond. Ha valakit érdekel, ingyen elviheti. Már a családtag félig meddig, de ingyen elvihető, jó? Na. Mégis videókból ismeritek ezeket a gépeket. Na, én ezekkel a gépekkel vágok neki a 2024-es szezonnak. Szabi kihívásának is eleget tettem szerintem. Az igazság mostában itt van a metszés.
veteményezés, azokkal vagyok elfoglalva. Meg egy fülést csinálok, már egy hónapja a bütykölön. Nem tudom, lesz belőle valami. Nem javítom, hanem csinálom. Ha esetleg elkészül, arról lesz videó, meg ilyen a ágdarálót kellett rendbe raknom. Ugye az is üzemeljen, mert már tudjátok, már hullámzott a motorfordulat, ezeket a Glow motorok így 5-6 év után elkezdenek hullámozni, egy karbitisztításra helyre lehet hozni, meg beállításra, most állítottam be azt is. Úgyhogy nem már akarnak hozni fükaszát, átnézésre, javításra. Úgyhogy majd valamilyen videót csinálok. Sziasztok!